Dobzse László Sose volt még olyan gyámoltalan királya a magyarnak, mint ez az Isten adta cseh ember. Mikor a fejére tették neki a Mátyás király koronáját, ilyetten szóhajtott fel. Hely, urak, nehéz nekem ez a korona! Ne hordozd, ha nehéz, nevettek a magyar főurak. Dobzse, dobzse, mosolygott a király, s csak ugyan nem törődött többet se koronával, se országgal. Azt tartotta, hogy csak szundikálásra való a trónus, s akármilyen rossz hírrel ébresztették, csak ennyit mondott rá. Dobzse, dobzse! Ez pedig nem jelent magyarul egyebet, mint azt, hogy jól van, jól, ne bántsatok, hadd alszom. Rá is ragadt a Jámbor Cse emberre ez a név. A magyar nép azon emlegeti örökétig. Zsarolta az országot mindenki, aki hozzáfért. Az ország Nádorától az utolsó étekfogóig. Bánta is ő, csak őt ne bántsák. A nép éhen veszett. A katonaság nem kapott zsoldot. A török egyik várat a másik után szedegette el. Dobzse, dobzse, bólingatott mindezekre a fölséges úr. Egyszer fölkereste a budai várban az olá vajda. Segítséget kért tőle a török ellen. Uram király, azt mondja, ha mi ketten összefogtunk, úgy leszedjük a töröknek a kontját, hogy sosem nő ki többé. Dobzse, billentette rá a fejét a magyar király. Ha a magyar hadak egyesülnek az oláhadakkal, meg sem mer előttünk állni a török. Dobzse! Helyesel megint a király, s azzal karon kapja az olá vajdát. Gyerünk át a pesti síkra, nézzük meg a magyar tábort. Bizony még akkor csak itt-ott találkozott deszkapalló is az ország fővárosában, s a barátságos sár ugyancsak marazgatta a fejedelmek csizmáit. Egyszer meglátja ám az vajda, hogy a magyar király bárson csizmája ásítozik már a foltozó varga után, s azt mondja neki nagy szégyenkezéssel. Uram, király, akkora lyuk van a csizmádon, mint a tenyerem, majd befolyik rajta a víz. Dobzse, felelte elmez, van azon másik is, arra meg kifolyik. Ne legyen neked arra, gondod, jó vajda, nézd végig inkább a magyar táboron itt fekszik előttünk. Ott is feküdt halomban a tömérdek fegyver, egymás barosdásodva kard, nyíl, pajzs, dárda. Hanem katona egy szár sem. Mind hazaszé lett a sereg, hogy zsoldot nem kapott, hanem a fegyverét elhányta. Minek az neki, mikor nincs vele kit vágni? Se kenyeret, se törököt. Ulászló megveregette a vendége vállát. Mert ez így van mi nálunk, emberséges vajda, ha tetszik, ha nem. Olyan szegény ez az ország, hogy még egere sincs, mert az se talál benne enni valót magának. Magam is hitelbe hordatom a bőrös pecsenyét a Téged is szívesen látlak rá, hanem mégis inkább azt javaslom, eredj el vacsorára Tamás érsekhez. El is ment az Vajda, pedig ehetnékje se volt, hanem azt gondolta, hát ha a főuraknál könnyebben találna segedelmet. Éppen ott találta őket karajban Tamás érseknél. Ott volt Bátori Nádor, Újlaki Herceg, Ország Mihálybán. De bizony minnyájan a szemébe nevettek a vajdának. Szegények vagyunk mi hadat viselni, jó vajda, búsította Tamás érsek, hanem jobbat mondok én annál. Maradj itt nálam vacsorára, hát ha kerül valami hirtelen hamar jó harapni való. Nagy úr volt az olá vajda maga is, hanem még a nevét se hallotta soha azoknak a drága ételeknek, amik Tamás érseknél nagy hamarsággal az asztalra kerültek. Volt ott még páva nyelvis, ettek ott még tán tengeri herkentyűt is engedelmet kérek, hogy csak ilyen szegényesen traktálhatom kelmedet ebbe a drága világban, mentegetődzött Tamás érsek. Bátori már fölhajtotta a kristálybillikomot, s elmosolyogta magát. Bizony, nem mindenkinek van olyan kára az országban, mint nekem. Ma is két véka ezüstöt láttam belőle. A vajda értetlenül bámult rá, de Tamás érsek mindjárt kiokosította. – Nádor őkegyelmének van egy rengeteg pusztája somogyban. Azt úgy hívják, hogy kár. Van rajta vagy tizenöt falu. Azért mégis mégiscsak én vagyok akkora úr, hogy nekem még a kutyáim is gyöngyösen járnak, feszítette ki a mellét új laki herceg. Övé volt gyöngyös városa egész gazdag határával, mezeivel, szőleivel együtt. Az már igaz, ütött az asztalra országbán. De azért mégiscsak nekem van olyan parasztom, aki minden esztendőben három tarisznya aranyat adózik. Ennek meg az a magyarázata, hogy a jó úrnak a drávamenti birtokát úgy hívták parasztnya. Isten áldott a föld, mezeje búzatermő, erdeje vadattermő, vize halattermő. termő. Utoljára Tamás érsek megszokalta a dicsekvést, s odaszól szép csendesen az olávajdának. Hanem azért mégiscsak nekem van akkora Kemencém, hogy ez a három ór minden birtokostól jobbágyostól elférne benne. Ez igaz is volt, mert volt Hont megyében Tamás érseknek akkora birtoka, hogy három nap mindig a maga földjén mehetett. Azt hívták Kemencének hanem az Zolá Vajda egyszerre ellökte maga elől a páva nyelvet nagy fölháborodásában. Nem szégyellitek magatokat, ti magyar urak, hogy így dúskáltok a vagyonban, mikor a királyotok lyukas csizmában jár. Hiszen ti gonoszabbak vagytok a töröknél. Azzal a tenyeri beszedte a lábát, s nyargalt föl a királyhoz. Elmesélte neki a Tamás érsek vacsoráját aminek igen megörült a király, vígan csapta össze a tenyerét. Dobze, tudom már, hol keressek egy kis sajtot a kenyerem mellé. Szalad csak, fiam, kukta Tamás érsekhez. Mondjad neki, hogy nem adnak már hitelbe a gazdárnak bőrös pecsenyét a laci konyhán. Bizony, király, megérdemled a főuraidat, köszöntel el keserűen a Zolá vajda, s nagy elbúsultában meg se állt a török császárig inkább lett alatvalója annak, mint szövetségese Dobzselászlónak.